És akkor itt az ideje, hogy utazzunk, azt már említettem még a műsor elején, hogy ma nagyon sok felé fogunk menni az országban. Voltunk már Budaörsön, ahol repülős napok vagy repülőnapok lesz a hétvégén, és akkor most itt az ideje, hogy menjünk a Magyarország téli részére, méghozzá az egyik legszebb borvidékre. Jó, hát kicsit messze van, hogyha az ember autóval szeretne menni, de a Nedűn, ahogy szokták mondani, a hegyleve mindenképpen megéri. Szóval, hogy gyerünk Villányban, ahol bornapok lesz, és ott van már kollégánk Szilágyi Jenő. Szia, Jenő! Szervusz, köszöntöm a nézőket, csak hogy kapcsoljak az előzőhöz. Nekem a kedvenc Neoton számom az Egy kis nyugalmat kívánok én. Viszont most itt van mellettem, egy kicsit másról fogunk beszélni, itt van mellettem a Villány polgármestere Májer István. Hogy készül a város erre a valóban nagyon nagy ünnepre? Hát először is köszöntöm a nézőket, és javasolnám, hogyha akinek még nincs programja, ő látogassa meg a Villány Borfesztivált, mert azt gondolom, hogy idén is kihagyhatatlan élményekben lesz részük. Hát ahogy látszódik, még az utolsó simításokat végzik itt a kollégák a rendezvény előkészülete kapcsán. Számos rendezvénnyel, illetve attrakcióval készülünk, lesz három különböző helyszínen is színpadunk. A főtéren lesz a Redi színpad, itt lenne a rendezvénytéren lesz a nagy színpadunk, gyakorlatilag a Franz színpad. Együtt működünk a borvidékkel, és szeretnénk ezügybe is népszerűsíteni a villányi borokat és a villányi borászatokat, illetve a Diófás téren lesz még egy kis színpadunk, ahol kisebb produkciók lesznek, de ez mellett a vállalkozók is különböző attrakciókkal készülnek, hogy minél szívesebb kavalkát tudja fogadni az ide látogatókat, és hát mindenki igyekszik azért tenni a lehető legtöbbet, hogy mindenki, aki ide hozzánk ellátogat, ő a lehető legjobb élményekkel tudjon távozni Villányból, és az a gondolat fogalmazódjon meg, amikor sajnos elhagyja majd a településünk határát, hogy a lehető leghamarabb újra és minél többször jöjjön majd vissza. Hány emberre számítanak, ugye most konkrétan egész Villány tele lesz? Igen, hát gyakorlatilag itt a Vörösbor Fesztivál, a Vörösbor Napok az a településünknek egy elég jelentős részének a zárását jelenti, illetve ami a fesztivál területet takarja. A rendezvénytér területe, ami így egy központi terület, de ezen kívül a városnak a többi része, főleg itt a pincesor, illetve a pincesornak egy hozzátartozó része az, ami a területet képviseli. Az előző években szerencsére már annyira kinőtte magát az a rendezvény, hogy egy 20 ezeres létszámot is elképzelhetőleg tartunk. Bízunk benne, hogy most is sokan fognak hozzánk meglátogatni. Polgármester úr, köszönöm szépen, és köszönöm sok szépen. Sikert a rendezvényet. Itt van mellettünk a főszervező, Bog Bátori Emese, bocsánat. A Bog név megzavar, ugye, mert az itt egy ismert név, de mint kiderült, csak névrokonság. Szóval, akik a színpadi produkcióra kíváncsiak, azok mire számíthatnak? Színes programokkal készülünk a Vörösbornapokra. A pénteki napon Republik koncertünk lesz, a nagy színpadon, a szombati napon Kelemen Kabátban és Kowalski meg a Vega. Mindkét estét a nagy színpadon Szüreti utcabállal fogjuk zárni, de számos színes program lesz még a város többi pontján is. Gyerekprogramokkal és folklór programokkal is készülünk. Hogyan oldják meg a végettségi igazolvány COVID rendelet? A védettségi igazolványt a rendezvényre kizárólag egyetlen egy helyszínre kérünk. A rendezvénytéri nagy színpad előtt lesz egy elkerített területünk. Oda kérünk védettségi igazolványt, de akinek nincs védettségi igazolványa, azt is sok szeretettel várjuk, mert a koncert a kordonon kívül is élvezhető lesz. Köszönöm szépen, jó munkát. Köszönöm. Végül egy személyes élménnyel hadd osszam meg a nézőket. Ugye több évvel ezelőtt engem is borrovagá avagtak itt, és én elhatároztam, hogy az avatás előtt az öt legjobb és legdrágább bort végig fogom kóstolni, hogy azért érezzem, hogy miről van szó. Szigorúan csak egy decit ittam mindegyikből, de a lényeg az lett, hogy semmire nem emlékszem az avatásból, viszont tényleg borlovag vagyok, mert van egy hatalmas oklevelem, illetve egy pecsétem. Szerintem bőven megérte. Ezért, hogy meglegyen az oklevél, Jenő, nagyon szépen köszönjük. Szóval Villányban lesz a hétvégén a Vörösbornapok, és hát még annyi hozzá, hogy ugye Kelemen Kabátban is fel fog lépni. Villányig nagyon hosszú az út, Kelemen Kabátban végig kísérsz az úton, fogom a kezedet, majd neked is, Jenő, hogyha legközelebb megint lovaggá avatnak. Jövünk mindjárt vissza.